Remélem, hogy itt most fogunk csinálni, az is jól fog esni. Szándékosan, ahogy azt mondtam, és a végére hagytuk a Patália Társulat első énekes produkcióját. Igazából mi egy hosszabb műsorral készültünk, de annyira nem tudunk énekelni, és dallamra szöveget írni, hogy gyakorlatilag ezzel elment az egész napunk. De ennek nincs látható és hallható eredménye, tehát ezt így szeretnék előre bocsátani. És hát nagyon tiszteljük a dallamot, mert egyszer sem lépünk és énekelünk rá, tehát kérjük ezt nézzék el nekünk. Úgyhogy most arra a színház történeti, hát ilyen kis performance-ra vetemedjünk, hogy megkérem a kis koncost, hogy indítsa a zenét, és imádkozzunk. Vasvárkínusz az a címe. Van egy jó hely nyugat Magyarországon, egy kis város, mely nem még szeretőt. Hétomra épült, mint az ókori Róma, de az Vasvárhoz nem hasonlítható. Vas megye, gyöngyszeme, jaj de jó, hey! Szép az élet Vasváron. Vas megye, gyöngyszeme, jaj de jó, Vasváron. Ha randiznom kell, kimegyek a csodóhoz, megmutatom ott a nagy kígyót. Sétálok az erőben a Szent úton, a kilátóban megtátva marad a szám. Vas megye, közeme, jaj de jó, hey! Szép az élet Vasváron. Vas megye, közeme, jaj de jó, Vasvárnak hívják, ami nagy sáncunk, szép sánc. Kedvem pöldöm itt, amikor akarom, a turistákat büszkén mutatom. Köztársasági elnökünk a Schmidt Pál, helyes írásban ne hallgassák. Vasváron született a felesége, közülük való a makrai kapita. Vas megye, győzzeme, jaj de jó, hey! Szép az élet Vasváron. Vas megye, győzzeme, jaj de jó, hey! Szép az élet Vasváron. Sportolásra van gördeszka, park, sőt, strand. A medencében jól megváltozom, a hasonlat sütett a napon. Vasváron az élet csupa vidámság, őnek a megoszt egy jó feles. A helyi borokkal viszont nagyon vigyázz, mert erősek és ettől könnyebben piálsz. Most megyek, jövőben, jaj de jó! Vas megye, győzzeme, jaj!